és mondjuk, a recen van, akkor vesz. A kis gombot nyom meg. Nem érdekel engem, de pirosan van, jó? Most jó, felvételen vagyok. Jaj! Ez lassabban hülye! Ezt megmutatom nekik, jó? Hogy azt mondják, hogy nem akartak ilyen. Lassabban, apa! Lassabban, hülye! Be van csukva a szemem is, bazzeg! Ja. Jó, annak nagyon örülök! Lassabban! Ja, ennyi? Na, menjünk a lövőre, nyomni Ja? Na milyen? Hát... Apa milyen? Mindjárt megmutatom, és akkor nem kell beleülnetek. Bele. Hát, apával mehettek. Én kérlek, hogy Még na, menjünk? pattanj. Ja, már? Pattanj Jól ki. vagy, anya? Fogd meg ezt a szart.